Vannak helyek, amik nem kérkednek a szépségükkel, mégis azonnal belopják magukat a szívedbe. Calamitiana pontosan ilyen. Egy aprócska, természetes öböl Majorka keleti partján, ami csak egy sóhajnyira fekszik a népszerű Cala Sanautól, mégis egészen más hangulatot áraszt. Calabrafi mellett talán ez az öböl áll a legközelebb hozzám ebben a régióban. Hogy miért? Mert vadregényes, természetközeli és nyugodt. Olyan hely, ahol az ember tényleg érezheti a sziget érintetlen ősi arcát. A kristálytiszta, sekély víz türkiszkékje olyan, mintha a mennyország tükröződne vissza a felszínről. A sznorkelezés élmény, az úszás gyógyító. Fontos tudni, hogy nincs közvetlen parkoló, és nem található a parton sem bár, sem étterem, sem napágybérlés, mint például Cala Sanau esetében. Ide csak gyalog lehet eljutni egy körülbelül 20 perces séta során egy poros földúton át. Ez a kis kihívás azonban garantálja, hogy kevesebb turista keresi fel, így megőrzi bensőséges, nyugodt karakterét. Számomra ez volt a varázskulcsa. Amikor először jártam itt, egyedül érkeztem, és mégis teljesen egésznek éreztem magam, ahogy körülvettek a csendes sziklák, a fenyők illatával keveredő sós levegő és a víz lágy fodrozódása. A parton ülve, mezít lába homokban, azt éreztem, hogy Calamitiana nem akar elvarázsolni. Egyszerűen csak jelen van. Visszavisz a lényeghez. Ezért írom le most, hogy emlékezzek rá, és hát, ha te is kedvet kapsz hozzá. Ha valaha elindulsz ide, csak annyit mondok. Lépj lassan, figyelj mélyen, és hagyd, hogy a csend is meséljen.